Sziasztok! Röviden ismertetném, hogy mit terveztem nektek, illetve a patronitőim mit fért fel és mit egyeztetett veletek, ez a konyhátok. A konyha röviden elmondva legelső szekrény, mosogatós szekrény, erre rá fog kerülni, azért nincs a tetején semmi, mert rá fog kerülni az ott lévő mosogató tálca, egy kétfiókos és alul egy nagyfiókos szekrény, egy kettényílóajtós, és a nagy szekrényt úgy kértétek, hogy legyen alul két nagy fiók, fölötte a kávéfőzőnek egy hely, és fölötte a mikrónak a hely. Felül végigraktam rendes polcos, állítható szekrényekkel. Kértetek egy olyan sarkot, ahova be kéne tennünk egy ajtót. Tulajdonképpen ezzel a fal szerkezettel tudjuk megoldani, hogy ez stabilan álljon, és ebbe valóban be fog kerülni egy rendes hófehér ajtó, ez egy hófehér fal. A Tomi mondta, hogy van egy falfülkétek, ami, mindjárt nézem a helyét, 2580 széles, és magasságra mindegyik majd 2820 lesz. Alulra kértetek papírtárolónak fiókokat, hát ez a két nagy fiók, ami ebben a részben van benne, mutatom, azt mondja, hogy így, és kinyitjuk a fiókokat. Tehát ezekben a nagyobb fiókokban bőven elférnek a papírok, illetve a kisebbeket, azért csináltam kisebbeket is, hogy lehessen más dolgot a kis papokat pakolni, ne legyen ilyen magasság a fiók. Oké, bezárás, tehát ez a külső szekrény, külső falfülkébe, ez természetesen ugyanaz. Fölötte nyílóajtós, zárható polcot szekrény, ez is állítható polcokkal, tehát végigfúrjuk az oldalát, és lehet látni, hogy akkor ez tulajdonképpen nagyságrendileg így fog kinézni, és nyitható. Tehát polcos, állítható és nyitható. Oké. Tulajdonképpen a másik szekrénysor felső elemei is, amit kértetek egy nagy hosszra, ezek ugyanazok. Csináltunk egy sarokszekrényt, aminek a sarka is kihasználható, tehát nyitható ez balra ez a szekrényajtó, és be lehet pakolni a sarokba is. Azt kértétek, hogy vannak konnektorok a falon, amiket nem szabadna eltakarni, ezért csináltunk egy fix sávot, amiben a konnektor beszerelhető lesz, akár 3, amennyit szeretnétek, a Tamás pillanatnyilag 3-at határozott meg nekem, illetve ebbe is akkor elég mély és nagy fiókok az aljába, ami szintén elég mély történetként. Természetesen mögött a konnektor mögött majd ki fog alakulni egy üres rész. Tulajdonképpen akkor így nézünk ki, és nagyságrendileg az egész felhozatal, amit rendeltetek, az így néznek ki. Ezek végig ugyanolyan szekrények alul, ugyanezzel a magas fiókkal, ezzel a konnektorral, és tulajdonképpen a megrendelés összesítve ennyi lenne. Nézzétek kérem végig a videót, és hogyha van, akkor hívjatok és egyeztessünk, és aztán beárazom.